Még a múlt órában említettem, hogy beszélünk valami olyasmiről, ami esetleg teljesen ismeretlenül hangzik. Udvarhelyi Hargita megyei cégvezetőknél tisztelet a kivételnek, ezt gyorsan megemlítem. Na de azért kezdjük a legelején, tehát vendégeket fogadunk. Köllő Bálint, alapító cégvezető a Clear Service részéről. Clear Service, ami partnerünk, megismerkedünk a céggel is, a vezetőivel is, és itt van velünk Lőrinc Csilla, munkahelyi elégedettség felelős, angolul well-being manager. Tehát bemutatjuk a vállalkozást, hiszen partnerünk, de beszélünk arról is, hogy miért és kinek fontos az, hogy az alkalmazott elégedett legyen, illetve, hogy ez a well-being, hogy ezt eszik-e vagy isszák-e, mert udvarhelyi viszonylatban azt hiszem, hogy sokan esetleg valamilyen welcome drinkre gondolnak. Köszöntelek titeket, sziasztok! Köszönjük a meghívást, Csaba, örülünk, hogy itt lehetünk. Szia Csaba, jó reggelt, köszöntjük a hallgatókat is! Létezik olyas, jó, én tudtam, hogy létezik, de az öcsémtől, aki Angliában dolgozik, és mint kiderült, azért neked is van között Angliához, hogy létezik olyasmi, hogy well-being? Létezik, így van. Mármint cég szinten. Céges szinten is így van. Magyarul ugye elégedettséget, jólétet jelent. Létezik, ehhez kell egy olyan cégvezetés, aki megadja azt a teret, hogy igazán a kollégák jól érezzék magukat. Létezik, ehhez viszont munka szükséges. Magától csak úgy nem lesz well-being egy munkatársak körében, egy csapatban mondjuk. Hát itt van a cégvezetés, és talán udvariasságból vele kellett volna kezdjük, hiszen hogyha ő nem alapítja meg ezt a céget, akkor most lehet, hogy lenne miről beszélnünk a well-being alapján, csak esetleg egy más céggel. Tehát mindenkit megelőztetek? Bálint, szia! Úgy tűnik, hogy igen. Igazából az alapításnál megfogalmaztuk a küldetésünkben azt, hogy jól fizetett és elégedett munkatársakkal szeretnénk dolgozni. És a jól fizetett az pipa, egy rendkívül eredményes és jó fizetéseket tudunk biztosítani Németországban. Ez mindenképpen 2000 euró fölött van jelenleg. Ez nettó? Nettó, amit a bankszámlára kap a kollégánk minden hónap 15-én. Ez kimagasló akár Németországban. Esetleg? nem akármilyen fizetés, ez legyünk őszinték. Igen, ez kimagasló, úgyhogy ezt a küldetésünknek ezt a pontját, ami az elégedettséget illeti és a jól fizetett részt illeti, kipipáltuk, és ennek nagyon örülünk. A másik az elégedettség, tehát ez pedig egy olyan műsor, amit folyamatosan kell táplálni, folyamatosan kell rá figyelni, és most jutottunk el arra a jó pontra, hogy tudunk ennyi energiát, figyelmet, és a kollégánk, a Wellbeing Manager kollégánkon keresztül pedig építeni ezt az elégedettséget. Ez mennyire újdonság mi nálunk, hogy egy cég fontosnak tartja, hogy megfizessen egy olyan munkatársat, akinek ez a feladata, hogy az alkalmazottak jól érezzék magukat. El tudok képzelni olyan hozzáállást, hogy ti ilyesmire adtok pénzt? Hát ez pénzkidobás. Tehát nem tudom, mennyire elterjedt ez a hozzáállás, de biztos, hogy van. Ez hozzáállás kérdése. Mi az, miért eleve innovatívak vagyunk, keressük az utunkat a jövőbe, és én azt gondolom, hogy ez akkor pénzkidobás, ha nem jól csináljuk. Ja, szóval lehet rosszul is akkor. Egy befektetés tulajdonképpen, hogyha ez jól működik. Most ennek a mércéje vagy az eredményéről lehet, hogy egy év múlva fogunk úgy beszélni, hogy vissza tudom igazolni, de én azt gondolom, semmiképpen nem pénzkidobás. Ez hozzáállás kérdése, ki milyen csapatban és ki milyen környezetben szeret dolgozni. Mi elégedett kollégákkal szeretünk dolgozni, úgyhogy ez egy önös érdekünk is valójában. Eljutunk ide, de kezdjük azért a legelején, hogy te vagy az alapító. Nem tudom, mennyire ötletgazda, mert általában egy kellemes vacsoránál, egy beszélgetésben is születhetnek olyan ötletek, hogy 10-20-30 év múlva igen, ott született meg. Nálad hol született meg ez az ötlet? Vagy hogyan, ha még emlékszel? Talán még te is emlékszel, hogy volt egy közös médiás múltunk, ugye, és amikor a médiát elhagytam, egy fél évet kutattam, hogy milyen tevékenységbe kezdjek, és akkor gyakorlatilag úgy született meg az ötlet, hogy az alapító cégtársamnak már volt korábban egy olyan tevékenysége, ami Németországban zajlott,
és így beleláttam az üzletbe, hogy ez jó lehet, és akkor emellett a tevékenység mellett döntöttem. Nekem fontos volt, hogy jól fizetett és elégedett dolgozókkal tudjunk dolgozni, fontos volt, hogy legális környezetben, ezért mentünk Németországban tulajdonképpen. És az ötlet így született meg, hogy eleve a médiás tapasztalatok, ahol azt láttam, hogy nagyon sok szorgalmas, jó ember van Székelyföldön, hogy lehetne nekik egy olyan munkáját teremteni, ahol jól megfizetett, és talán még elégedettek is. És ez úgy gondolom, hogy így összejött, és teljesült ez a küldetésünk. És hogy ez a profil legyen? Egyszerűen azt kutattuk, hogy olyan tevékenységet válasszunk, amiben mi magunk tudjuk képezni a személyzetet. Ezt fontosnak tartottuk, mert a korábban említett tapasztalatok azt mondták, hogy ez nem könnyű, ha teljesen mástól függünk, úgyhogy mi ugye a takarító szakmát azt egész professzionális szinten szeretjük űzni. Van egy hotelszobánk, egy tréningközpontunk, egy nagyon intenzív Európa szinten azt gondolom, hogy egy kimagasló tréningközponttal büszkélkedhetünk, és ott képezzük ki a személyzetet. Úgyhogy mi magunknak meg tudjuk ezt teremteni, hogy szakképzetlen, nyelvtudás nélkül tudjunk Németországban jól szervezetten munkát biztosítani a kollégáknak. Nyilván egy takarításnál nem arra kell gondolni, hogy megy azzal a színes bigyóval, olyan nem tudom, milyen tollak, ugye kicsit megsepergeti, tehát azt a munkát hatékonyan, gyorsan, profin kell elvégezni, feltételezem, itt az idő nagyon fontos, hiszen lehet, hogy kicsekkolt a vendég, és egy óra múlva már valaki be kell költözzön. Igen, és ugye rátesz egy lapáttal Németország, tehát csak egy példaképpen a mi Németországban hatékonyság, tempó szempontjából kétszer olyan gyorsan takarítunk meg egy szobát, mint Magyarországon. Úgyhogy ez egyszerűen csak azért van, mert ennyi időnk van rá. Különben veszteségesen működünk. Úgyhogy nagyon-nagyon fontos nekünk, hogy képzett munkaerővel tudjunk működni, és ezt szeretik is a hozzánk érkezők, mert hiszen ők ugye képzett szobalányok, szobafiúk lesznek. Kitérünk még erre, de akkor nézzük egy Csillát, hogy munkahelyi elégedettség felelős ez a munkakör? Ez a munkakör. Amikor én is olvastam a munkahelyi leírást, a hirdetést, talán ugyanilyen meglepődve néztem, mint te, hogy most olvasod, hogy van ilyen. Te erre jelentkeztél amúgy? Így van, erre jelentkeztem. Én sok évet külföldön dolgoztam, épp beszéltük, hogy Angliában is, ahol tanultam ezt a corporate wellness, magyarul a céges jólét szakmát. Ezt tapasztaltam Törökországban és Tájföldön is, mint életmód tanácsadó. A klienseinknek olyan tanácsot adtunk, hogy ők hogyan érezhetik magukat jobban a munkahelyi környezetükben. Erre egyébként nagyon sok kutatás van, nagyon sok szempont van, tehát erre sok kutatás épült. És én amikor hazaköltöztem a tavaly, 2023-ban, akkor sem tudtam képzelni, hogy már ez a gondolat megszületett, sőt 10 évvel ezelőtt megszületett, és nagyon nagy örömmel láttam, hogy erre van nyitottság. Természetesen jelentkeztem, szerintem nem tudom, én voltam az első, de éreztem azt, hogy ez egy olyan forradalmi dolog, ami erdélyi szinten talán az első, reméljük, hogy az első, és jó szemmel néztem azt, hogy egy munkahelynek igazán fontos a környezete és a munkatársak elégedettsége. De miért fontos ez? Tehát hol éri meg mondjuk egy cégnek egyáltalán, hogy ilyen munkatársat alkalmazni és fizetni, hogy ő erről gondoskodjon? Bármennyi fejtörést is okoz neki. Igen, ugye a cégen belül tudjuk azt, hogy jobban szeretnek az emberek dolgozni olyan emberekkel, akikkel könnyű együtt dolgozni, és hosszú távon együtt dolgozni. Most például a legjobban, ahol megéri a cégnek, az elköteleződés. Egy munkatárs, aki szívesen dolgozik egy cégnél, az nem csak pár hónapra tervez, hanem hosszú távon is tervez. Egy cégnek együtt dolgozni egy munkatársal évekig, ez egy előny. Ebben segít a munkahelyi elégedettségprogram nagyban. Ahogy Bálint is említette, eredményekkel reméljük jövőben már el tudunk jönni. Idén indult a program, még ilyen gyerekcipőben járt. Ez miből áll? Nagyon jól haladunk. Miből áll a program? A konkrét tevékenység, amivel segíteni tudjuk a kollégák életét, és reméljük az elégedettségüket, és mondok egy pár példát.
Például olyan videókat készítünk, hotelorientációs videók, ami elmagyarázza nekik, hogy hogyan is néz ki az a hotel konkrétan, ahol ők dolgoznak Németországban, pontosan abban a hotelben. Hotelszoba standardoknak hívjuk. Tehát például valaki kimegy dolgozni, egy új kolléga, új csapattárs, első napon már tudja, hogy kell kinézzen az a takarítás, amit ő már itthon megtanul, csak németországi szinten. Ezek az orientációs videók. Ugye egy kolléga itthonról, Székelyudvarhelyről indul ki dolgozni. Ez egy teljesen új környezetet jelent nekik. Sőt, ország. idegennek is tűnhet abszolút. Talán neki. igen. Itthon már Székelyudvarhelyen van német nyelvoktatás. Picit a németet próbáljuk segíteni nekik, de egy új környezet, egy új ország, egy új cég, egy új csapat, minden teljesen újra kezdik úgymond a munkát, ezért itt főleg szükséges a támogatás már az elején. Segítünk a kiutazásban, ott vagyunk, mindent úgymond intézünk, mindent is, hogy kiutazzanak. Legális, ezeket mondanom sem kell, ugye? Szerintem itt se Papír, stb. Így van. A papírmunka mellett ott van mindig az a plusz, amiben segíteni tudunk. Akár a törődés, akár egy kérdésre válaszolni, főleg az új kollégáknak. A későbbiekben, amiben segítjük úgymond a munkát, az elégedettség programon belül, sok mindenben kitűnik. Tájékoztatás nagyon sokat jelent, kérdésekre válaszolni. Nagyon sokan vagyunk, büszkék vagyunk erre, hogy nagy a csapat, ezért nagy a kérdések száma is. Ebben is tudunk segíteni. Idén november végén szerveztük meg az első nagy wellbeing találkozót, mivel, ahogy említettem, nagy a csapat, több városban dolgozunk, és végre találkozott úgymond mindenki mindenkivel. Erdélyi kollégák is kiutaztak. Egy nagy esemény sorozat volt, amikor... Mi magyar ajkúak amúgy? Igen, mindenki a cégnél, beszél. akik ott dolgoznak? Így van, magyarországi munkatársaink vannak, és erdélyi munkatársaink, tehát mindenki beszél magyarul. A nyelv egyébként nem akadály, talán Bálint fogja említeni, hogy olyan rendszerünk van, hogy nem szükséges a magyar vagy a német nyelv tudása, és ezt még mindig fejlesszük. Ja, nem is árt azért, ugye? Így van, jó a németet tudni, magyar csapattal dolgozunk. És ez a wellbeing találkozó olyan felemelő érzés volt mindenkinek, hogy mi Erdélyből kiutaztunk, apró figyelmességeket vittünk, évvégi figyelmességeket. Igen, helyi termelőktől itthoni ízeket vittünk ki Németországba. Egy olyan esemény volt, nem egy akármilyen céges buli mondjuk évvégén, hanem átadtuk a kiemelkedő teljesítményekért a díjakat, a figyelmességeket. Ezek bónuszok amúgy? Bónuszok is, így van. Nem mindig csak pénzben gondolkodunk, szeretünk élményeket ajándékozni, például wellness hétvége. Ez mindig jól esik egy kollégának, mert egész éves munka után igazán úgymond értékeljük és megérdemlik azt a jutalmat vagy figyelmességet. Valószínűleg, hogy tőlünk nyugatabbra, ahol a vállalkozói élet picivel, nem úgy korábban kezdődött, de azért már fejlettebb szinteket tud magának mondani. Mi nálunk azért ugye, tehát 35 év vadkapitalizmusnak is nevezték, ami az elején volt. Na, a lényeg az, amire ki akarok térni, hogy remélhetőleg a jövőben is egyre több vállalkozás fogja felismerni, hogy az neki is megéri, hogyha az alkalmazott elégedett. Nyilván az biztos úgy van, hogy nem elég alkalmazni egy munkahelyi elégedettség felelős. Hát elsősorban a cégvezetőn múlik, hogy mennyire elégedett az ott dolgozó munkaközösség, hiszen ő javíthat vagy ronthat. Tehát ha ő ezt rosszul csinálja, akkor mind alkalmazhat 10 ilyen felelőst is. Lehet, hogy eredményt érnek el, de hogy meg fognak izzadni, ezért azt csak ők tudják. Tehát végül is minden a cégvezetésnél kezdődik. Még az elégedettség is, nem? Mármint ami az alkalmazottakat illeti. Hát nyilván erre a cégvezetőnek rá kell bólintania, és küldetése vagy célja kell legyen. Mi ezt egyébként 2 évvel ezelőtt kezdtük el, és egy kedves kollégánk hát közel 1 éves kutató munkát végzett, 114 esettanulmányt böngészett át így a világ minden tájáról ahhoz, hogy össze tudja azt a programot állítani, ami talán így a mi cégünkben értékes és hasznos tud lenni, és hát elégedettséget tud növelni. Tehát megpróbáltuk megfogni úgy a dolgot, hogy nem még kelljen most a meleg vizet feltaláljuk, hanem tanuljunk a nálunk elővel járóktól, és ezt folytatjuk.
Igen, a cégvezetősnek nyilván megvan a maga a szerepe. Azt gondolom, hogy az igazi feladat az, amikor Csilla napi szinten azon gondolkozik, és azt tervezi, hogy ez az elégedettség növelkedjen, és ehhez megvannak az eszközeink. Ezt nem mondtam el, hogy mi Clear Service-ként eléggé innovatívak vagyunk, tehát egy olyan takarító cégünk van, ahol egy programmal, applikációval dolgoznak a dolgozóink, nincsenek szobalányi listák, hanem tableten mindenki megkapja a feladatát. Ráadásul úgy, hogy a székelyudvarhelyi irodából osztjuk ki ezeket a feladatokat. Innen kapják meg az ottani feladatot? Így van, pontosan. De akkor itt tisztába kell legyen az illető, hogy ott mi a feladat? Ezzel így tisztában vagyunk, ezt csináljuk. Tehát innoválunk, és folyamatosan, és nagyon jól illeszkedik a well-being is ebbe az innovációs programunkba. Úgyhogy nekünk ez szívügyünk, hogy ezt így jól csináljuk, és bízom benne, hogy tudunk jó példát mutatni. Van érdeklődés amúgy? Nyilván nagyon vonzó a fizetés. Hát nem véletlenül a reklámban ki is hangsúlyozzátok, hogy mennyi az a bizonyos havi nettó, ami nem egy kis összeg. Ez vonzó. Nyilván, hogy nem egy könnyű, puha munkáról van szó, hogy bemegyek, és hát akkor vegyük a lapokat már, ha még vannak, de Németországban szerintem ott azért több lap van még nálunk. Egyet nyugodtan kávézzunk, esetleg a hotelszobába bekapcsoljuk éppen a tévét, hogy megnézzünk egy fél. Tehát ez nem úgy megy, mint Terkanéni valami Amerikában, ugye? Nem az a Terkanénis műsor van. Hát éppen, hogy ez az egész rendszer úgy van összerakva, hogy díjazzuk a tempósan dolgozó kollégákat, viszont aki nem tudja a tempót nem akarja felvenni, mert mindenki fel tudja, aki innen kimegy a tréningközpontunkból, elengedik a kezét, az mindenki tudja. A kérdés csak az, hogy ő akarja-e kint azt a tempót, akkor nem tudunk hosszú távon neki munkát biztosítani. Nekünk ez a sajnos a korlát, hogy helyt kell állni, magyarul. Tempósan kell dolgozni. Amúgy ez a 3 érték mentén nézzük az egész tevékenységünket, a tempó, a minőség és az emberi értékek. Mi ez köré csűrjük és csavarjuk az egész programot, és stratégiában gondolkodunk, tehát egy 3-5 éves koncepciónk van arról, hogy hova tudunk eljutni, és mit kell ennek érdekében tennünk. Állandóan alkalmaztok? Nyilván az igényeknek megfelelően. Igen, tehát egy teljes január 2-ától december 31-ig. Ez folyamatos. Nekünk akkor is tudunk új személyzetet fölvenni, amikor nincs annyi munka, vagy szezon vége van. Jelen pillanatban is zajlik a toborzás és az új kollégáknak a megérkeztetése. Bővülünk folyamatosan, tehát nincsen szerencsére az a típusú gondunk, hogy nincs hol munkát adni az új kollégáknak. Most igen, de éppen újra akartam kérdezni, hogy mióta működik ez? Mióta viszi ezt a melót a Clear Service? 2012 április óta. Akkor a Covid az azért úgy beköszöntött nálatok is, feltételezem. Hát azt masszívan megkaptuk, igen, gyakorlatilag bezárt az összes szállodánk. 1-2 maradt nagyon-nagyon finom aktivitással, nagyon alacsony aktivitással. Igen, az egy kihívás volt, és nagyon szépen sikerült ugrani. Úgyhogy ebben eredményesek voltunk, köszönhetően a kollégáknak és a terveknek. Most egy érdekes kérdés jön, ugye, hogy Csilla, a munkahelyi elégedettség felelős. Na de ki felel azért, hogy a munkahelyi elégedettség felelős is elégedett legyen a munkahelyén?
A munkahelyi környezetem. Úgy gondolom, hogy amit kisugárzok, vagy amit kapok, ugyanazt sugárzom is ki. A környezet nagyon fontos. Így, ahogy mondtad, egyszer kell egy olyan vezetőség, aki átadja azt a teret, hogy a munkahelyen legyenek elégedett emberek. Én is oda tartozok, én is a csapattagja vagyok, én csak próbálok többet adni, de ehhez nekem is kapni kell magyarul és röviden. Tehát ha jól végzed a munkádat, akkor elégedett vagy, de nem azért, mert jól végzed a munkádat, hanem annak a hozadékaként. Ha tegyük fel, hogy nem jól végzed a munkádat, akkor elégedetlen vagy azért, mert ez a hozadéka, és nyilván gondolom, hogy akkor a főnök is elégedetlen. De hát ez nem, ez csak egy hipotétikusan fogalmaztam igen, meg. Érdekes ez az elégedettség igazából, mi mérni próbáljuk, fogjuk is mérni. Jelenleg van egy folyamat erre, van egy közösségi applikációnk, egy céges igényekre kifejlesztett közösségi applikáció, amit használunk erre a mérésre, mert ez az elégedettség ugye egy fogalom, így elgondolkozunk, ezt hogyan is mérjük, hogyan is látjuk, ezért használjuk ezt az applikációt a teljes csapat körében, a kollégák körében. Például mondok egy példát, minden nap kiküldünk egy kérdést a kollégáknak, minden reggel, ők bármikor tudnak válaszolni, akár névtelenül is rá, mindent is kérdezünk, a munkahelyi környezetet, a vezetőséget, a tájékoztatást, az elégedettség érzését. Akár panaszkodhat is? Biztonságérzést, akár panaszkodhat. Vagy valamilyen észrevétele van? Természetesen, ez nagyon fontos, hogy meghallgassuk. Sőt, ha nem is aznap, nem is azonnal, természetesen egy nagy cégnél nem mindig lehetséges, de ezt fejlesszük. Tehát egyelőre mérések történnek, és később jönnek a fejlesztések is. Ez csak egyik példa arra, hogy ez strukturálisan működik, ez meg van tervezve, tehát megtörtént tavaly a kutatás, 96%-os volt a részvétel, a kérdőív kitöltése. Ez egy nagyon nagy kérdéssorozat volt az akkori a kollégáink körében, hogy mivel is tudnánk fejleszteni az elégedettséget, hol is állunk magyarul akkor, és erre épül az egész program. Tehát ez egy ilyen folyamatos út. És nagyon fontos, hogy cégre fókuszáljon, emberre fókuszáljon, mert épp előbb beszéltük, hogy más cégnek, más profilnak talán más program szükséges. Ezért vagyok én itt, hogy tényleg ehhez a munkakörhöz igazodjon a program. Lehet mérni az elégedettséget egy cégen belül? Lehet mérni. Ez egy nagy kérdés. Mi a mértékegység akkor? Számokban, egyszerűen számokban. Nagyon egyszerűen példaként 1-től 5-ig lehet mérni a kérdéseket, tehát az, hogy érzed magad ma mindennel kapcsolatban, tehát lehet mérni, egy idő után lesz nagyon sok adatunk. Minden nap minden kolléga válaszol minden kérdésre, tehát több ezer válaszunk lesz egy idő után. Akár névvel vagy név nélkül is tudnak válaszolni. De ez olyan, mint a piacfelmérés, ugye, az értékesítőknél, hogy ahhoz, hogy valamit elhelyez egy jó terméket, az felméred a piacot, hogy hol van igény rá, stb. Ez nagyon célirányos, így van. Ez szükséges ahhoz, hogy jól működjön a program, meg igazán azt adjuk, amire szükség van cégen belül, meg a csapatnál. Ezt mondom így egységesen, ugyanakkor vannak egyéni igények is, van, akivel többet kell beszélni valamilyen szinten, akár családi problémák miatt, vagy nem tetszik épp az a város a Németországban, de erre mindig van megoldás. Ahogy Bálint is mondta, több hotelben takarítunk, több városban, úgyhogy valahogy mindig találunk megoldást az ilyen problémákra, ezért is várjuk azt az elégedettségérzést a kollégáktól, mert megteszünk érte valamit. Nyilván egy csomó más tényező is közbeszólhat, honvágy például, vagy kiszakadtál, még akkor is, hogyha mindent ismersz, és tényleg profin el tudod végezni, azért mégis a maga környezet, meg lehet szokni, nincs semmi baj, sőt, még lehet élvezni is, akár jobban, mint az ittenit is, de gondolom ez időigényes, és van, aki ezt 2-3 nap alatt úgy elsajátítja, van, aki 2 hét után is még, nem azt mondom, hogy szenved, de okoz számára némi nehézséget. Így van, nagyon sok tényező befolyásolja az elégedettséget. Ahogy mondtad, a honvágy, mondjuk erre van egy megoldás, a fizetett szabadság, azért haza lehet utazni, nem úgy dolgozunk külföldön, hogy soha nem jönnek haza a kollégáink, van erre fizetett szabadság például, de nagyon sok tényező befolyásolja. A legfontosabb tényező, úgy gondolom mindenkinek, amiért dolgozik, az a fizetés. Ezt, ahogy Bálint is mondta, jól fizetett, elégedett munkatársat akarunk, a fizetés és a financiális jólét szakmai kifejezéssel nagyon fontos. De a környezet, a munkaruha, a vezetőség, a csapat, az étel, amit fogyasztanak, az alvás, a testmozgás, nagyon sok minden befolyásolja az emberi jólétet. És ezt mi a munkahelyi téren nézzük és vizsgáljuk. Honvágy szempontjából még annyit, hogy ezt megoldottuk egy huszárvágással olyan módon, hogy nagyon sok pár
dolgozik nálunk. Fiatal párok, tehát 28-30 év alatti párok, és ők nagyon jól egymásnak ott vannak, tehát egymást is tudják támogatni, a honvágy is, hogy mondjam, mérsékeltebb. Hát igazából mi nagyon hiszünk ebben a páros, családos életben. Korábban volt is egy ilyen programunk, Itthon-Otthon teremtünk programunk, amivel az itthon teremtést támogattuk. Mi nagyon hiszünk ebben, hogy keressük meg Németországban azokat a jó kis eurókat egy jó munkahelyi környezetben, hogyha ez megvan, vagy megvalósítható, de költsük el itthon és itthon alapozzuk meg a jövőnket. Ezt a cégben már sokat magunkkal ezt az utat végigjártuk, és itthon vagyunk, családot alapítottunk, és a párok is így vannak egyébként, tényleg nagyon jó, nagy tervekkel hazajönnek, és akkor meg tudják valósítani itthon a céljaikat. Minden bizonnyal tudod, még akár a korábbi szakmai tapasztalatból, hogy a székely mentalitásra nem feltétlenül az innováció a jellemző, néha nehezen változtat dolgokon, ha valami azt gondolja róla, hogy az jól működik, akkor nehéz abból kiszedni, és akkor jön egy ilyen újítás, ugye munkahelyi elégedettség, innovatív cégvezetés, olyan dolgok, amelyek újdonságnak számítanak, és amikor nyilván te ezt a cégen belül azt mondod, hogy gyerekek, nekünk ez a filozófiánk, mi ezzel megyünk előre, úttörőnek is számít az ilyesmi. Hát nem könnyű Székelyföldön egy úttörő vállalkozásnak, nem tudom mennyire ütközik falakba, vagy ilyen lekicsinő pillantásokba, hogy hát azok azt se tudják, hogy meg ilyesmi. Nem tudom, találkoztál így? Én nagyon hiszek a székelyembernek, különösen a székelyembernek tehát az értékében, az emberi értékében. Én úgy gondolom, hogy ez nyilván kultúra függő is. Na most hozzánk megérkeznek, eleve ezt kapják. Tehát itt, hogy mondjam, mi eleve úgy keressük meg, reméljük, hogy olyan személy érkezik, aki erre nyitott. Hát hogyha már az első nap, második nap már videós dolgok, oktatást kap, akkor szépen úgy nagyjából péntekre a hét második felére már megszokja, hogy igen, ez az a cég, de én nem az alkalmazottakra gondoltam, hanem cégvezető kollégákra, egy társaság összegyűl, és akkor akaratlanul szóba kerül, hogy ki mivel foglalkozik, hogyan látja a cégvezetést. Szembesülsz ilyenkor? Büszkén mesélek róla, egy digitális konferencián voltunk, és akkor ott kérdezték, hogy és ti mivel foglalkoztok, és elkezdtem mondani, hogy mivel foglalkozunk, de egyébként milyen applikációt használunk, meg milyen rendszerünk van, és akkor belefeledkeztem, egy kicsit többet meséltem, visszakérdezett, mondd csak ti, mivel is foglalkoztok valójában? Úgyhogy igen, el tudjuk varázsolni a környezetünket ezzel. Én azt gondolom, hogy ez egy olyan út, amit érdemes taposni és járni. Sok fiatallal dolgoztak, feltételezem. Igen. Vagy fiatal felnőttel? Fiatal felnőttel, igen. Az átlag életkorunk is 30 alatt van a csapaton belül. Ez azt jelenti, hogy sok a fiatal munkatárs, de átlagról beszélünk. Van nem mondom azt idősebb kollégánk, de föntép az életkorban, akár 50 felett is a kollégáink, és érdekes az, hogy pont ők azok, akik legrégebb óta dolgoznak velünk. Tehát szeretik a munkahelyet, biztonságot éreznek, ez nagyon fontos. Az innovációhoz meg csak azt szeretném hozzáfűzni, hogy mondtad, hogy a székelyembernek talán nehéz. Úgy gondolom, hogy ha ez könnyíti az ő munkájukat, segíti ahhoz, hogy hatékonyabbak legyenek, ami jó, az könnyű megszokni. Tehát ezzel mi csak segítjük a magunk, meg a csapat dolgát is, a tabletrendszerrel, az elégedettséggel. És ezt mi nagyon büszkén viseljük, és mondjuk azt, hogy egy takarító cégnek van, és a takarító cégnél indult wellbeing program talán először, ezt büszkén viseljük a kis wellbeing kitűzőnket is, képviselői vagyunk ennek a mentalitásnak, meg a programnak is, úgyhogy pont erre vagyunk mi büszkék, hogy egy takarító cégnél van ez a program.
Hát gondolom a fiatalabbak azért rugalmasabbak is. Ugye hát a generációk közötti szakadékok azok nem mai, tehát minden egyes idősebb generáció temeti a jövőt, mikor rápillantanál a fiatalabb generációnál. Ránk is ezt mondták, hogy jaj, ha rajtatok múlik a világ jövője, akkor mind elvesztünk. Mi most mondjuk a fiatalabbaknak, de ti ezt személyesen tapasztaljátok, mert hallunk olyasmit is, hogy a mai fiatalok nem kitartóak. Ami nem feltétlenül, annak idején divat volt, hogy egy cégnél 30 évet ledolgoztál, onnan mentél nyugdíjba, mindenki meg volt botránkozva, hogyha a munkahelyet váltott. Tehát nem azt a világot éljük. Felgyorsult a világ, különböző lehetőségek nyílnak időközben, tehát lehet, hogy ezt követeli meg ez de milyennek látjátok a fiatalokat? Nincs veszélyben a jövő, ugye? Azért nyugodjunk meg. Hadd válaszoljam meg erre én a kérdést, mert Csilla maga is egy fiatalabb generáció. Nem értek egyet egy kicsit sem azzal, hogy az új generáció és a fiatal generációval gond lenne. Olyan kellemes és jó tapasztalataink vannak a fiatal generációval. Most az idén 3 új pozícióba érkezett meg másik generációs munkatársunk. Nagyon-nagyon jó benyomást keltettek bennünk. Nagyon örülünk nekik, hogy együtt minket erősítve haladunk, és az új, tehát a fiatal kollégák, ugye, akik kint dolgoznak Németországban, folyamatosan bizonyítják, hogy ez a generációval jó az együttműködés, eredményes, értékes. Nem tudom, másoknak a tapasztalatai nyilván lehetnek másabbak. Mi nagyon szerencsésen kaptuk ezt, és kapjuk, és nagyon örülök neki. Én azt szoktam mondani, hogy ugyan sose megyek nyugdíjba, de lehetnek olyan nem annyira aktív időszakok, majd valahol ott pár évtized múlva, és én szeretnék együttműködni a fiatal generációval, és ez működik. Nagyon helyes. Akkor megnyugtatólag hallhattuk, hogy nincs veszélyben a nyugdíjunk, ugye? Legalábbis ami a fiatalokat illeti, mert azt állami szinten ott azért sokféle módon el lehet puskázni. Mindig mondják, hogy nem lesz, aki majd dolgozzon, hogy te megkapd a nyugdíjadat, de lesz. Nagyon reméljük. Vagy ez nem a mai fiatalokon fog múlni, nincs veszélyben a jövő. Ez csak a szokásos sztereotípia, hogy bezzeg a mi időnkben. Biztos más volt, de nem biztos, hogy úgy jó most. Jó, maradt-e bármi, ami kimaradt? Csilla. Úgy gondolom, hogy nem. Hozzáfűzném még azt, hogy említetted, hogy mai fiatalok nem 30 éve dolgoznak egy cégnél. Ez nem is az elvárás. Úgy gondolom, nem, van egy már jelentkező. Nem már nem. Neki jön egy pár új jelentkező. Az a céljuk, hogy pénzt keressenek 2 évig közösen, 3 évig, abból házat építsenek, telket vásároljanak, bármi. Ez egy nagyon megalapozzák az itteni jövőjüket. Így van, ez egy nagyon jó közös együttműködés. Nincsen ilyen elvárás, hogy valaki 30 évet dolgozzon esetleg a cégnél. Bízom benne, hogy mi 30 évig tudjuk folytatni a wellbeing programot, addig, amíg eredményes, mert ez szükséges. Sőt, úgy gondolom, ez egy angolul úgy mondják must have, tehát hogy más cégnél is lesz ilyen, hogy bízom benne, hogy valahol példát mutatunk a régiónak, és más vállalkozás is elindít ilyen programot, ha nem is ilyen szépen kiépítve, de legalább jobban odafigyelnek a munkatársakra. Itt megragadnám az alkalmat, hogy rákérdezzek, hogy van érdeklődés ez iránt, így szélesebb körben körülöttetek? Cégen kívül, vagy a munkatársak körében? Nem, cégen kívül, tehát más, hogy fordultak hozzá, hogy mi ez? Mivel? Ez jó? Tényleg jó? És hogy kell csinálni? Nem tudom, akár Bálintot is kérdezhették, hogyha ez így. Vagy lehet, hogy csak ezután fogják kérdezni. Te hallottam, hogy gyere, magyarázd el nekem, hogy mi az. Bízunk benne, hogy egy ilyen kellemes beszélgetés után még nagyobb az érdeklődés. Egyébként tényleg annyira új, hogy ezt még így magyarázni kell. Úgyhogy érdeklődés természetesen van, mert új és érdekes, és tehát olyan biztos, hogy hasznos is. Rendhagyó, úgyhogy, de lehet, hogy megvárják, amíg mi kitapossuk ennek az útját, módját, viszont az alapvető érdeklődés a cégvezetők részéről természetesen megvan. Mindenki keresi a megoldást, még ha nem is tudta formába önteni. Én ezt hiszem, hogy minden cégnek érdeke az, hogy elégedett dolgozókkal, munkatársakkal haladjanak.
Ha már mondod a formát, akkor egyből beugrott nálam a Forma 1, tudod, amikor változik az időjárás, kiküldik az első kocsit, hogy lássuk, hogy azokon a gumikon hogy megy, és ha neki jól megy, akkor hoppá, gyerekek, milyenek a beállítások, milyen gumit használnak, csináljuk mi is gyorsan ugyanúgy. És akkor lehet, hogy leelőzi a másikat időben, tehát ez nem szabály, hogy az első az, aki a legsikeresebb lesz, de nyilván, hogy lépéselőnyben ő van. Így van. Megvannak az előnyei, meg lesznek cégen belül is, mint cég, és a kollégáknak is, úgyhogy bízom benne. Titeket hol lehet elérni, hogyha bárkinek az érdeklődését bármilyen területen felkeltettük? clearservice.ro weboldalon, clearservice.ro, akár Facebookon is. Ott más információkat is kap, akár még ezzel a Wellbeing programmal például? A Facebookon egyelőre nem, de már YouTube-on vannak videók. Tehát rátalálhat azért. Igen, így van. Aki keresi, az rátalálhat clearservice.ro weboldal címen. Hát akkor én azt kívánom, hogy holnaptól minden jót, mert hogy ezzel a dallal zárjuk majd a beszélgetést. Köszönöm, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen szépen. is.